A mai nap folyamán különösebb állás nincs, de ismét nagyon erőteljesek a fényszöghatások, amik eddig voltak. Így ilyenkor érdemes realizálni kicsit kívülről, megvizsgálni a helyzetet, amiben benne vagyunk. A nap-Merkur tág együttállása szemben áll a Neptunusszal, és jegyhelyzetük is különböző, ami szintén feszültséget okoz, és mindkét oldalról kvadrátolja az ikrek Jupiter, amelyet tágan kvadrátol a Szaturnusz is, illetve egy Skorpió Vénusz, Plutó is alkot egy kvadrát fényszöget, és hogy ne legyen egyszerű, a nap-hold is kvadrát kapcsolatban van a mai napon. Szóval pattanásig feszült a helyzet. A transzgenerációs Uránusz-Plutó-Neptunusz retrográd kapcsolata nagyon erősen aktív, szintén, és a Merkur és a nap hozza le a személyes sorsokba a folyamatokat. Azért vagy ott, azért vagy ebben a folyamatban, mert nem csak te, de már az őseid, anyukád, apukád is ezeket a viselkedési mintákat csinálta. Ezért kerültek abba a helyzetbe és környezetbe. Mert nem tudod, hogyan lehetne másképpen. Vagy ugye a skála másik oldalán azért tudod enyhíteni a folyamatokat, érzelmileg egyensúlyban maradni, mert olyan megtapasztalásokkal és gondolati struktúrákkal rendelkezel, aminek segítségével könnyebben tudsz kapcsolódni másokhoz, és nagyobb energiát tudtok kifejteni együtt. A Mars-Hold együttállás a Szaturnusszal fog szextil kapcsolatot alkotni, és a Lilith még mindig szűzben, így a fizikai vágytörekvések aktívak. Tudatosan én legyek az, aki a legjobban tudja képviselni önmagát, azonosságát a környezetben. Elérjem a céljaimat. A gond ugye akkor van, amikor valaki látszatot tart fent, és nem lehet hozzá kapcsolódni, és vele együttműködve nem lehet energiához jutni. És ebből nagyon sok feszültség keletkezik, ami miatt mindkét félnek érzelmileg egyensúlyoznia kell. A látszatot fenntartónak, hogy a valódi képet fenntartsa magáról, még akkor is, amikor már nyilvánvaló, hogy látszatot tart fent. Aki pedig energiát fektetett a dolgokba, mert azt hitte többet lehet elérni együtt, az a hiány miatt fog szenvedni, mert az energia szintje erősen csökken, és energiához akar jutni. Legtöbb esetben onnan, ahol csatlakozott. Nehéz dolog. Nehéz felismerni mások látszatát, de a legnehezebb igazából az, hogy a helyzetből ne energiavesztett állapotból jöjjön ki az ember. Hogy legalább az energia alapszintje megmaradjon, ha már többlettel nem tud kilépni a folyamatból. Megoldható. De ehhez irányítani kell mind az érzelmi folyamatokat, mind pedig a tudatalatti folyamatokat. Évapontnak megfelelően feltárni az önszabotáló viselkedési mintákat, a vágyakat, visszafordítani a megvalósíthatóságba. Szóval a mérleg új hold előtt nem véletlen van ez a nagy felhajtás. Mind az érzelmi tengely holdcsomók együttállásában, mind a transzgenerációs hatásokban. Egy új társas viselkedési minta és kapcsolódási minta rejlik a háttérben, amely mögött ott van, ki vagyok én, hogyan képviselem magam, tudnak hozzám kapcsolódni, én tudok másokhoz kapcsolódni úgy, hogy valóban képviselni tudom magam. És fontos, a helyzeteket nem elkerülni kell, hanem a helyzetekben kell megfelelően fellépni és képviselni önmagadat.